Közélet, kultúra, hit és sport. Köszöntöm kedves nézőinket, Önök a Heti Krónika című közéleti magazinműsorunkat láthatják, melyen minden pénteken 18 óra 7 perckor jelentkezünk. Nézzük mai témáinkat. Gizella díj. Az aradi vértanúk Szegő Attila kiállítása. Immár harmadik alkalommal került átadásra a Gizella díj Szentendrén. A díj alapítója a Keller F. János Imánuel író-költő, a Csevei Kulturális Művészeti Est házigazdája. A díjat saját pénzből alapította abból a megfontolásból, hogy jót szolgáljon vele Szentendre városa és az emberek számára. Szép fehér papulár, őrizgeti vala, őrizgeti vala ezer báránykáját, ezer báránykáját, végtelen sok juhát. Keller F. János Imánuel a díjat saját pénzből alapította, abból a megfontolásból, hogy jót szolgáljon vele Szentendre városa és az emberek számára. A névválasztás tekintetében édesanyja Fodor Gizella keresztnevét választotta és használta fel, mivel elmondása szerint nagymértékben neki köszönheti azon fejlődést, felismerést, az emberi kapcsolatok iránti figyelmet, az élet szeretetét és a jóra való törekvést, ami jelenleg benne munkálkodik. A díjra azok a tanulók jelölhetőek, akik valami nemes, becsülendő cselekedetet hajtottak végre a tanév során. A fő szempont, hogy tettükben fellelhető legyen az önzetlenség, emberiesség, segítőkészség, jóra való törekvés, becsületesség és áldozatkészség. Harmadik éve, hogy megalapult a Gizella díj, vagyis átadásra került. Én az idei évben is, és minden évben, mikor itt voltam az átadáson, hogy úgy mondjam, nagyon irigyeltem az átadót, mert ennyi sok szépet, ennyi jó emberi tulajdonságot olvasni is, kész boldogság, nem még találkozni és fölkutatni ilyeneket. Hogy vagy vele? Így van, ez egyszerre öröm és kihívás. Ahogy elmondtam, tényleg az ember büszke arra, hogy ilyen embereket ismerhet meg, ráadásul gyerekeket, és rettentő nagy potenciál van ebbe. Én úgy gondolom, tényleg a jövő generációja azért mindig megmutatja, sok kritikát kap a hétköznapokban, de hogyha ilyen gyerekek vannak köztünk, akkor azért ők valóban jobbá tudják tenni a világot, én ezt komolyan így gondolom. A kihívás része pedig tényleg az, hogy mi nem ismerjük őket személyesen, sőt, még hogyha ismernénk is, hát ilyen jelöltek közül a választás rettentő nehéz. Ezért szoktam azt hangsúlyozni, hogy ez egy szubjektív döntés, aki tulajdonképpen megnyeri a érdemrendet, az biztos, hogy megérdemli maximálisan, a többi jelölt viszont abszolút nem kevesebb ettől. Három év távlatából hogyan látod? Tudom, hogy egy díj megalapítása azért nem olyan egyszerű, hogy csak így kimondjuk, hogy megalapítjuk. Megérte akár a gondot, problémát, fáradozást? Igen, hát nagyon sok munka van egy ilyen díjban, de hát én már az elsőben azt mondtam, hogy ha csak ennyire volt hivatott, akkor már megérte. Tehát nagyon nagy öröm volt például számomra, hogy az elmúlt két év győztese itt ült a sorok közt, odajöttek, előtte érdeklődtek, meséltek magukról, és hogy azért valamelyes nyomon lehet követni a jelölteknek az életét. Illetve hát én bízom abban, hogy ugye nem a tanulmányi eredményeket díjazzuk, hanem olyan erényeket, amiket itt föl is soroltunk az átadón, és hogy igenis ezeknek nagyon fontos az a tartalma, hogy bár önzetlenségből fakad, de igenis ki kell emelni, hogy ez díjazza a társadalom, díjazzuk, és ezek elismerésre méltóak. És én úgy gondolom, hogy az évek során ez meg fog érni egy gyermekben. Tehát valakinek nagyon nagy lökést fog adni, valaki lehet, hogy csak később eszmér rá. Volt olyan jelölt például, aki meglepődött bizonyos mondatokon a pályázatában, hogy hát ez eredmény, vagy hogy ezt ki kell emelni. És bizony tényleg sokaknak ez annyira ösztönösen fakad, hogy nagyon nagy öröm ezt hallani. Úgyhogy mindenképp megérte. Tehát én mindig is azt mondtam, hogy hittem benne, és az eredmények meg tulajdonképpen az egész ez bizonyítja. A bizottság az állandóan változó, vagy mindig állandó? Ötfős a bizottság velem együtt,
és én találtam 4 olyan embert, akiket nagyon tisztelek, nagyon becsülök, és nagyon is adok a véleményükre, ráadásul mindegyikük évtizedek óta gyermekekkel foglalkozik, gyermekekhez kapcsolódik, úgyhogy tulajdonképpen eddig állandó bizottsággal dolgoztunk. Én továbbra is szeretném ezt megtartani, mert nagyon jó csapat jött össze, nagyon jól össze tudunk dolgozni, és tényleg nagyszerű emberekről beszélhetek. Szebeni Eszter, Barcsa Jenő Általános Iskola 8. osztály, Mia Kics Gábor pályázata. Szebeni Eszter az osztályközösség építője, szíve. Mindig felvidítja környezetét. Nem keresi a népszerűséget öncélúan, ha szükséges, felhívja a figyelmet a hibákra, helytelen viselkedésre, de mindig megértő, biztosítja társait, hogy csak a cselekedetet ítéli el. A kritika nem a személyiségnek szól. Sokan így írtak elfogadó személyiségéről: előtte nem kell megjátszanom magam, olyannak szeret, amilyen vagyok. Feltétel nélkül elfogad. Rendszeresen részt vesz a helyi állatvédelemben, menhelyi kutyákat sétáltat az Árvácska Egyesület szervezésében. Testvére balesete motiválta, hogy mozgássérült embertársait is segítse társadalmi munkában. Legutóbb a Bliss Alapítvány szervezésében kísérte a fogyatékkal élő gyermekeket a planetáriumba. Mindezek mellett mikroközösségekben és tágabb társadalmi közösségekben is kitűnik szociális érzékenységével, közösségért végzett munkájával. És kérném szépen, fáradjon ide 2016-ban a 3. Gizella díjat átvenni Szebeni Eszter, Barcsa Jenő Általános Iskola. Imáron elbaladott emberek. Hát én Budapesten születtem, és azóta csak is Szentendrén élek. Nagyon szeretem ezt az egész vidéket, főleg itt a város nagyon-nagyon szép, és hát egyetemben ez a hazám. Hát az iskolaválasztás az elég egyértelmű volt, mert az anyukám ott dolgozik a Barcsa Jenő Általános Iskolában. Nagyon jó volt a közösség, imádtam oda járni, úgyhogy nekem ez nagyon pozitív élmény, hogy én oda járhattam. Mi volt például a kedvenc tantárgyad? Mit szeretsz legjobban? Nagyon szerettem a fizikát, kémiát leginkább, azzal szeretnék majd foglalkozni nagykoromban, de a sport is nagyon fontos az életemben, úgyhogy az sem mellékes. És hogyan képzeled el a jövődet? Mégis mik a tervek? Hát mindenképp egyetemre szeretnék menni, az még nincsen meg, hogy konkrétan merre. Hát leginkább ugye a kémia érdekel, de majd még kialakul, most még nem tudom pontosan. Azt mondod, hogy jó közösségre találtál. Ez valóban jó közösség, vagy az ember már eleve úgy áll hozzá, hogy nem lehet rossz, csak jó? Hát eleve úgy álltam hozzá, és nagyon kedvesek voltak velem az osztálytársaim is, meg a tanárok főleg. Szóval nagyon-nagyon sok barátom is volt. Nagyon jókat tudtam velük beszélgetni, én mindig megértettek, és próbáltam én is ezt viszonozni, ahogy csak tudtam. Szabad idődet is hasonló módon közösségben töltöd el? Hát nagyon szeretek örömet szerezni másoknak. Az engem úgy boldoggá tesz, hogyha valakinek örömet szerezhetek. Ugyanez van a testvéremnél is, mert neki volt balesete, és azóta hát azzal tudom csak leginkább őt szolgálni, hogy szeretem meg ilyenek. Mennyi szabad időd marad? Van-e olyan, mondjuk olyan hobbit, vagy nem tudom, minek nevezem, amire azért okvetlen szakítasz időt? Persze, hát sportolok, ritmikus gimnasztikát. Ez nagyon már 6 éves korom óta az életem része. Az edzőm, hát ő egy fantasztikus ember. Neki köszönhetem azt, hogy kitartó vagyok, hogy nem adok föl semmit, és hogy nagyon... Hát közösségi ember lettem, úgymond, hogy segítek másoknak, meg hasonló dolgokban. Ő nagyon meghatározó ember volt az életemben. Hogyan látod különben a társaidat, a veled egykorú fiatalokat? Milyen problémákkal küzdenek? Hát igazából nem tudom, mert nekem nagy bajaim nincsenek a körülöttem lévő emberekkel. Én mindenkit próbálok úgy elfogadni, amilyen, és hát nem nagyon szoktak velük gondjaim lenni. Hát azt javaslom nekik, hogy próbáljanak ők is örömet szerezni másoknak, segíteni másokon, mert ez tényleg nagyon jó érzés, hogyha valaki olyannak szerezhetsz örömet, aki utána ezt akár viszonozza is. Szóval... Én mindenkinek csak ezt tudom ajánlani, mert ezzel tényleg jobban lehet tenni egy közösséget, egy hangulatot, bármit.
Amikor hozták a tudomásodra, hogy téged erre a díjra jelölni szeretnének? Hát ugye én most elballagtam tavaly az iskolámból, és a tavalyi év végén mondták a tanárok, hogy van ilyen díj, és hogy szeretnének engem jelölni. Utána pedig az osztálytársaimat, meg évfolyamtársaimat megkérdezték, hogy mit szólnának ehhez, meg hogy szerintük én alkalmas lennék erre. És hát nagyon sokan mellettem szavaztak, persze barátok, mindenki, akit nagyon szeretek. És hát először meg voltam lepődve, mert nem, hát tudom, hogy sok jó dolgot szoktam tenni, de azért nem gondoltam, hogy mások is ezt ennyire így látják. Szóval nagyon örültem neki, hogy tényleg így rám gondoltak. Mi az a plusz, vagy mondhatunk-e még olyat, ami esetleg úgy érzed, hogy hiányzik az életedből? Nem, én így boldog vagyok, a családom mindig mellettem áll, mindig velem vannak, a barátaim is. Én ennél nem kívánhatnék többet magamnak. Az aradi vértanúk azok a magyar tábornokok voltak, akiket annak leverése után az 1848-49-es szabadságharcban játszott szerepük miatt Aradon kivégeztek. Bár ezen honvédtisztek száma 16, a nemzeti emlékezet mégis elsősorban az 1849. október 6-án kivégzett 13 honvédtisztet nevezi így. Ugyanezen a napon, október 6-án végezték ki Pesten az első felelős magyar miniszterelnököt, Batthyány Lajost. Az ő emlékükre gyújtottak gyertyát az emlékezők a Városháza előtti kopjafánál. A beszédet Ternovszky Béla, a Kulturális és Oktatási Bizottság elnöke mondta. Kedves hölgyeim és uraim, köszöntöm Önöket az október 6-ai megemlékezésünk alkalmából. A kormány 2001-ben nemzeti gyásznappá nyilvánította ezt a napot, ezért kérném, hogy Ternovszky Béla úr, a Kulturális és Sportbizottság elnöke mondja el nekünk ünnepi megemlékezését. Először is én is tisztelettel üdvözlök mindenkit, aki ezen a hideg, szeles, jobbára esős napon, estén eljött, hogy együtt ünnepeljünk. Talán az sem véletlen, hogy mára az idő is ilyen szomorúvá vált, és gyakorlatilag egész nap esővel síratta az áldozatokat. Aradivár halálvölgye, 13 hős magyarnak temetője. Viruljanak környékeden sírvirágok, feledhetetlen legyen az ő haláluk.
Így hangzik az aradi vértanúk balladájának utolsó strófája. 13 kivégzett magyar katonatisztre emlékezni jöttünk ma ide. Magyar katonatisztet mondtam. Annak ellenére, hogy közülük hatan szinte nem is tudtak magyarul. De magyar szívűek voltak. Egyek a szabadság szeretetében, az idegen uralom elutasításában. Hiszen ez vezérelte a magyarságot történelme során, elbukott forradalmai, szabadságharcai után, újból és újból feltámadva, újabb áldozatokra készen. Volt, hogy sikerült, volt, hogy nem. Voltak dicsőséges, elnyomásmentes korszakok, de újra és újra szemet vetettek idegen, erős országok szép hazánkra. Keletről, nyugatról egyaránt. És ha ez hol rövidebb, hol hosszabb ideig sikerült is, de a hazavédelmébe hozott áldozatok soha nem voltak hiába valóak. A 13 vértanúról a kivégzésük óta eltelt több mint másfél évszázad alatt a megemlékezések során már mindent elmondtak. Kisiskolás diákjaik fejből sorolják fel neveiket, beosztásukat, megnyert csatáikat, legalábbis remélem. Én nem is a személyükkel foglalkoznék most, hanem a hazaszeretet, a haza iránti hűséggel, amit életük és haláluk példáz. Hiszen történelmet nem csak azért érdemes tanulni és oktatni, hogy a múltbéli történések, hősök ne tűnjenek el a feledés homályában, hanem mert mindig tudunk párhuzamokat találni jelen korunk eseményeivel, megoldandó feladataival. Az 1948-ban a magyarok a függetlenségért, az idegen befolyás eltörléséért ragadtak fegyvert. És ez a cél összekovácsolta a Kárpát-medencében élő sok nyelvű, sok elvű nemzetet. Nyilvánvaló, hogy ma is egy fenyegető megszállás, valamint az alig megszerzett függetlenségünk elvesztésének küszöbén állunk. Egyrésztről az újkori és gerjesztett népvándorlás, másrésztről a brüsszeli direktívák következtében. Ezt felismerve, ennek megakadályozására hívta a kormány tanúságtételre a nemzetet az elmúlt napokban lezajlott népszavazással. És itt kellett volna szemünk előtt lebegnie 1948-49 nemzeti egységének, az aradi vértanúk áldozatvállalásának a példája. Mert csupán akkora áldozatot kellett volna hozni, hogy felállunk a vasárnapi ebéd után, és elmegyünk a nem túl távol lévő szavazóhelyiségbe, és behúzzuk a 2X-et. Mindegy, hogy melyik helyre. Mélységes fájdalommal tölt el, hogy ez alkalommal ez nem sikerült a magyarságnak. Az ellenható, az egységet megbontó erők hatékonynak bizonyultak. Talán még nem elég nagy a baj. Pedig nem kéne megvárni a több irányú támadást, hiszen a vívásban is a leghatékonyabb védekezés az elővágás. Zárásul mégiscsak hangozzanak el a katona számára becstelen módon kivégzett hősök nevei a haláluk sorrendjében. Lázár Vilmos, Dezsőfi Arisztid, Kis Ernő, Svejdl József, Lovak Pöltenberg Ernő, Török Ignác, Láner György, Knézics Károly, Nagy Sándor József, Gróf Leiningen, Westerburg Károly, Aulich Lajos, Damjanics János, Gróf Vécsei Károly. A magyar nemzet tudatban ugyan a 13 aradi vértanú fogalom rögzült, de méltatlan lenne nem megemlékezni további a Habsburg önkényuralom által ugyanott Aradon kivégzett két honvédezredesről,
Ormai Aufenberg Norbertről és Kazinczy Lajosról. A 15 nap, amennyivel később estek áldozatául a tébolyult bosszúnak, megfosztotta őket attól, hogy az utókor emlékezetében együtt éljenek azokkal, akikkel együtt harcoltak és véreztek a csatamezőn. Végezetül feltétlen meg kell emlékeznünk az ugyancsak október 6-án Pesten kivégzett Batthyány Lajos grófról, az első független magyar felelős kormány miniszterelnökéről. Dicsőség a hősöknek! Köszönjük szépen a megemlékezést, kérném Önöket, hogy énekeljük el közösen a szózatot, ezt követően pedig a kivégzettek emlékére helyezzük el a megemlékezés gyertyáit a kopjafánál. Köszönöm szépen, hogy részt vettek a rendezvényen. Thank you.
Szegő Attila, festő-restaurátor, imitalista művész kiállítása Pomázváros napján nyílt meg a Városi Művelődési Ház és Könyvtár épületében. Szegő Attila festőművész középiskolai tanulmányait Budapesten kezdte, majd autószerelőnek tanult, de asztalosként is dolgozott, míg az egyetemre fel nem vették. A Magyar Képzőművészeti Egyetemet festő-restaurátor szakon végezte el. Szegő Attila Pomázon él és dolgozik, az imitalizmus szülőatyja. A név a latin eredetű imitáció szóból ered, jelentése utánzás, másolás, mímelés. Az imitalizmus 21. századi képzőművészeti irányzat. Korábbi stílus törekvések bővítése, újraértelmezése, a már megfogalmazott közlésformák részleges vagy teljes beolvasztásának, imitálásának segítségével. Az imitalista megfogalmazási mód más területeken is megjelenik, így léteznek iparművészeti, irodalmi és zenei imitalista alkotások. Szegő Attila kiállítása Pomázváros napján nyílt meg a Művelődési Házban. Szegő Attila kiállításán vagyunk, akinek ugye a festői pályafutása nem is olyan egyszerűen indult. Én szakma szerint autószerelő vagyok, de egy egészségügyi gimnáziumban tettem le az érettségit, úgyhogy több irányból közelítettem meg a szakmakeresést, úgymond. De lényegében akkor kezdtem el festeni, amikor édesanyám megismerkedett Tárnoki Ferenc festőművésszel, és ő kezdett el bevezetni a festészet rejtelmeibe. Ehhez azért valamilyen adottság csak kellett, tehát kézügyesség, rajztudás valami. Igen, maximálisan. Hát ezt már gyerekkorom óta dédelgettem magamban ezeket az álmokat, hogy valamikor festőművész leszek. Egyszer gyerekkoromban kaptam egy Munkácsi albumot, 10 éves lehettem, és nagyon megfogott a formaalkotása, az emberek, hogy megfogalmazta a képeit, és mondtam magam, hogy én is tudnék ilyet, meg én is szeretnék ilyet. És onnantól kezdve tanulás helyett az íróasztalannál pengőknek a portréit másolgattam. És intenzíven rajzolgattam, de sose olyan magas szinten, hogy tudatosult volna bennem, hogy én valamikor festőművész leszek, hanem egyszerűen szívből rajzolgattam. És amikor a művész úrral találkozott, akkor hogy volt? Akkor azt mondta neki, hogy művész úr, hagyd legyek a tanítványa, vagy hogy volt ez? Ez egy nagyon érdekes kapcsolat volt, mert édesanyám ugye a válás kapcsán megismerkedett a Ferenccel, és ő végülis nevelő apám lett. Tehát ez volt a szerencsés konstelláció ebben a helyzetben. Hát és akkor már ő nem volt gyermekkorban, akkor már fiatalkorban. Hát 94-ben, 18 éves voltam. Úgyhogy pont aktuális is volt, mert a gimnáziumban éreztem, hogy az egészségügy az nem nekem való, ugyanis azért kerültem gimnáziumba egészségügyben, mert borzasztó rossz gyerek voltam az általános iskolában, és az apám kitalálta, hogy majd a sok lány le fog hűteni. Aztán igaz is volt, úgyhogy rosszalkodni már nem nagyon tudtam. A szó olyan értelmében, hogy szétverjük a berendezést, meg stb. Úgyhogy... És akkor hogyan jött ez? Hát... Ugye anyukám megismerkedett a festőművésszel, és akkor említette a Ferinek, hogy én érdeklődök a festészet iránt, meg nagyon szeretek rajzolni, és akkor megnézte. És mondta, hogy hát igen, van bennem reláció, de nagyon sokat kell dolgozni ahhoz, hogy ebből legyen is valami. Tehát amikor a pályaválasztásom folyamatosan alakult, akkor is tanácsolta, hogy autószerelőnek tanuljak, vagy valami ilyesminek, mert... És ebben apám is hasonló véleményem volt, mert a festészetből nem lehetett megélni akkor. Most már a helyzet kezd változni, de most is nagyon döcögős. Két pálya után jött az, hogy a képzőművészetit el kellett kezdeni? Igen, igen. Hát ez már a végső stádiumom volt, amikor már annyira dolgozott bennem. Ez körülbelül a katonaság után, ha jól emlékszem, asztalos műhelybe dolgoztam, és én voltam a segédmunkás. És annyira meguntam már, hogy mindenki ugráltatott, hogy ide gyere, ezt fog meg, azt csináld. Azt mondtam, hogy most akkor elég, elkezdem az álmaimat követni. És akkor felvételiztem a Képzőművészeti Egyetemre, ott fölvettek elsőre, egy 10 hónapos kurzus után, tehát egy 0. évet elvégeztem, és akkor fölvettek, és onnantól kezdve egyenes volt a művészeti pályám, restaurátorként diplomáztam 2005-ben. És azóta restaurálásból keresem a kenyeremet. Ezek a tájképek, amik
pomázról, a környezetről, a természetről szólnak. Ezeket úgy általában vásárolni is szokták, tehát sokat adtam el belőle, főleg a tavaszi zsongást, amikor minden csak úgy nyílik, és kezdődik úgymond a következő év, ezt nagyon szerették, és ezeket vásárolják, de ugyanúgy portré megrendeléseim is voltak, és most itt van szerencsém bemutatni két olyan portrét, amit az Evangélikus Múzeum rendelt meg, és még nem tudták elhelyezni, mert az épületet felújítják. Úgyhogy ezt most ki tudtam itt állítani. Ezek majd az egyetemre, Evangélikus Egyetemre fognak kikerülni. Milyen technikával dolgozik? Olajvászon elég vegyes, de leginkább az olajvásznat szeretem. Pasztel, ugye itt látszanak a pasztelképek, tempera, ceruza, tehát ami létezik, én mindent kipróbáltam a technikákból, és leginkább az olaj az, ami, ahogy János bácsi is mondta, a művészetek királya az olaj. És hogyan képzeljük el alkotás közben? Először a vászonra dob egy vázlatot, és akkor utána tölti be színekkel, vagy hogyan? Igen, igen, abszolút. Tehát sok vázlatot kell készíteni egy végleges munka előtt, és ezt én is betartom, muszáj vagyok betartani, mert ha nem, akkor nem sikerül. Főképp egy portrénál, ahol sokszor türelmetlenül nekikezdek, és akkor nem úgy sikerül, és sok időt kidobtam a kukába vele, tehát muszáj vázlatozni. A régi nagyok azok nagyon komoly rajzokat készítettek. Többszörös grafit, színvázlat, és akkor a végén az olaj már csak a részletek kidolgozása volt. Tehát ott már nem azzal küzdött, hogy a karaktert megtalálja, hanem azzal, hogy az anyagot uralni tudja. Tehát, hogy úgy működjön az olaj, ahogy ő szeretné. Melyik a nehezebb, vagy melyik kívántóbb odaadást? A természet festése, vagy pedig a portré? Igen, ez egy nagyon érdekes dolog, mert mindig az a különbség, hogy mennyi energiát visz bele az ember, tehát mennyire, mit szeretne visszaadni. Mert hogyha az ember egy kicsit a fantáziából, az is nagyon nehéz, de ha megpróbál élethűen valamit visszaadni, az borzasztó nehéz. Tehát ott nincs ez a szabadság az embernek, hogy most elrajzoltam valamit, akkor az belefér a művészi szabadságba, ott a valóságot vissza kell adni, úgyhogy felismerhető legyen, és hogyha nincs mögötte biztos rajztudás, akkor az nem szokott sikerülni. Általában a természet tehát úgy festik le a festők, hogy kimennek a természetbe, tehát sokat tartózkodnak kint, kiviszik a kis ecsetet, igen, meg mi egymást, és akkor leülnek, és akkor el kellnek festegetni. Portrét viszont szoktak fotó után is festeni, és élő alak után is. Melyik a hálásabb, hogyha a fotóról, vagy pedig egy élő alak után festi a portrét? Hát ez is egy nagyon-nagyon nehéz kérdés. Igazából, mivel én a fotóhoz szoktam hozzá, fotó után dolgozok, és nekem az könnyebb. De hogyha valaki beállításról dolgozik, akkor valószínűleg azt tartja könnyebbnek. Tehát ez szokás kérdése. Attól is függ, hogy mit akarunk ábrázolni. Egy fényképet akarunk átmásolni, vagy egy jellemrajzot szeretnénk készíteni, akkor viszont sokkal jobb a valóság. Mert a valóság az mindig változik. És abba bele tudja rakni a művész azt a zaccot, azt a sűrítményt, amit megtapasztal az idő alatt. Míg egy fényképkocka az csak egyetlen egy pillanat. A restaurálás az önnek segíti a munkáját, tehát a festői munkáját? Ez egy nagyon jó kérdés, abszolút. Ugyanis a korstílusokat, a technikákat meg kell ismerni ahhoz, hogy az ember minél tökéletesebb munkát tudjon alkotni. És nekem, ugye, mivel én restaurátor vagyok, sokszor találkozok elég széles palettán mozgó képekkel, és segít maximálisan. Különben borzasztó jó dolog lehet, mikor az ember egy nem tudom mennyit így, több 10 éves, 100 éves képek a kezébe kerülnek, igen, és akkor milyen érzés ez? Hát igen, nagyon-nagyon jó érzés. Pontos, ahogy mondja, hogy az ember beletekint a múltba. Igazából az akkori stílusba, az akkori életérzésben mennyi türelme volt embereknek egy-egy képet kidolgozni, ami manapság már sajnos nagyon nehéz szakítani az életből. És az anyag iránti tisztelet, ezek mind visszasugároznak, az, hogy egy alapozás nem egy rétegből a boltból kerül föl a vászonra, hanem az ember 8 rétegben fölrakja, maga főzi, az anyagokat maga töri be. Ez egy olyan művészet iránti alázatot igényel az emberből, hogy elkerülhetetlen az, hogy minőség kerüljön ki a kezéből. Ugye a mai korban ez egy kicsit megváltozott, egy kicsit nagyon megváltozott, és nekem célom is az, hogy ne veszítsük el a hagyományainkat. Ne hagyjuk a hátunk mögött, hogy az már elavult, az már múzeumban való, mert nem biztos, hogy igaza van a művésznek akkor, amikor ezt a véleményt vallja.
Ugye külföldről, nem fogom tudni most pontosan megmondani, hogy ki, de azt fogalmazta meg, hogy a régi művészet az elég, hogyha a múzeumban van. És nem volt igaza, pedig egy neves színész volt, azt hiszem, most a sajnos a nevét nem fogom tudni mondani, meg hülyeséget nem akarok mondani, de nem így van. Nem így van. Mert nagyon jó, hogy van múzeumunk, nagyon jó, hogy tisztában vagyunk, hogy honnan indultunk, és hogy merre tartunk, és az embernek segít megtalálni benne önmagát is akár. Nem kell szakítani a múlttal szerintem. Én azt is hallottam különben, vagy olvastam valahol, hogy egyáltalán nem szabad azt lenézni, mikor egy festő tanuló más sem csinál, csak egy alkotást, egy igazi alkotást másolgat. Igen. Hogy ebből rengeteget tanul. Hát hogyne, a régi nagyok mind a múzeumokat járták, és festették a másolataikat, és nagyon sokat lehet belőle tanulni, tehát az ember el se hiszi, hogy mennyi mindent. Itt teljesen más az út, itt a Munkácsi díjat nem úgy kapja meg az ember, hogy baráti alapon odaadják neki, hanem saját maga kiküzdi a végén, és akkor majd kap egy Munkácsi díjat, hogyha arról van szó, megérdemli. De megéri ezt a befektetést, mindenképpen megéri, és igenis, tehát az nem, tehát ez egy nagyon időigényes munka, és érdemes belefektetni. És nem kell a kiskapu, mert kilóg a lóláb, hogyha az ember úgy kerülő utakon szerzi meg azt a kitüntetést, ami igazából nem is jár neki. És sokszor forris bennem a vér, hogy ezekkel szembesülök és tapasztalok ilyen dolgokat, de az élet sokszínű, sok lehetőség van, és hát mindenki ilyen azzal, amivel tud. Az ön nevéhez kötődik egy újfajta irányzat is, erről meséljenek. Hát ez pontosan ebből a vér forrásból született meg, nevezetesen a nevében is benne van imitalizmus, tehát hogy másolás, mímelődés, másolódás. És leginkább akkor született ez meg bennem, amikor egyszerűen a hagyományos alkotásaimat képtem voltam eladni. Egyrészt nem kerültem bele olyan körökbe, ahol az embert hátszéllel szépen behelyezik. Nem is akartam bekerülni részben, más részről pedig dolgoztam otthon, mint egy megszállott, és egyszerűen a festészetem, amikor meghívtam embereket, akkor mondták, hogy hát ez olyan nagy, ez olyan, ilyen-olyan, és kaptam a kritikákat is, és mondom, hogy egyszerűen a környezetemben meg láttam a kortárs műszeket, hogy úgy húznak, mint a vadlibák, és igazuk van, mert miért ne húzzanak, hogyha van közönség, ha van felvevőpiac, akkor miért ne lovagolja meg azokat az irányzatokat. És én is kitaláltam magamnak, hogy akkor imitalista leszek, mert egyrészt restaurátor vagyok, másrészt imádok másolni, és ebben olyan sok dolog még van ebben a tarsolyban, ebben a feneketlen zsákban, hogy mint egy művészeti koncepció is rá tudott épülni. Tehát, hogy egy másolat, és ami mögötte van. Az eredeti másolata, hogy nagyon nagy a különbség. Főleg, hogyha az ember nem hűen próbálja teljes mértékben visszaadni azt a képet, hanem hozzáadja magáét. Esetleg többet, esetleg kevesebbet elvesz, hozzáad. És hát itt a modern irányvonal, ugye, hogy a mai modern művészetben is meg kell találja az ember a helyét. Tehát az nem lehet, hogy főleg, hogyha érvényesülni szeretne, hogy kántálja a saját magáét, és akkor múzeumba való kritikákkal megelégszik, hanem igenis, hogyha szeretnék magamnak helyet teremteni, akkor venni kell a kesztyűt, és csinálni kell a modern művészetet is. Az is egy olyan izgalmas dolog tud lenni, úgyhogy... Van-e olyan, ami az ön alkotásaira jellemző, már úgy értve, hogy arról meg lehet ismerni, hogy ez Szögi Attiláé? Igen, igen. Hát igyekszem, hogy meg lehessen ismerni. Egyelőre még annyira keresem magam, és még mindig ott tartok, hogy minden érdekel. Ugye ez sajnos hátráltat abba, hogy önmagamra rátaláljak a művészeten belül, de egyre jobban körvonalazódik, hogy kell egy versenyfutóló, ami viszi az élmezőnyt, és akkor többi meg majd zárkozik hozzá, és az imitalizmus egy tökéletesen terep, mert egy ilyen festmény elkészül egy nap alatt. Míg egy Deák Szidónia másolat, vagy mellette az meg hónapok, fél évek. Tehát, hogy nagyon-nagyon-nagyon hátrányban lennék, hogyha csak azokkal foglalkoznék, mert akkor tudnék ötöt mutatni, míg egy kortárs művész csinál százat. Tehát nekem is muszáj, különben az ebből a stílusból van 300 darabom már vázlatban, amit hogyha megfestek, akkor azzal nagyon föl tudok zárkózni.
Elmondhatjuk-e azt, hogy hosszú évek után megtalálta a helyét, helyén van, úgy érzi, hogy ez az, amit élete végéig szeretne? Igen, maximálisan elmondhatjuk, és élvezem is a dolgot, tehát nem egy kényszer, hogy nekem most muszáj vagyok ezt csinálni, hogy imitálódok, mert alapvetően imitálódok én is, mint mindenki más. Ha máskor nem, akkor amikor napszemüvegemet fölveszem a nap ellen, hát mindenki ezt csinálja, vagy baseball sapkát rak fejére. Tehát, hogy egymástól veszük le a hasznos információkat igazából. Tehát nem csak pejoratív értelemben értem én azt, hogy imitalizmus, hanem a szó pozitív értelmében is. Ugye a zenében használták azt az imitáció kifejezést, amikor egy ritmust, vagy egy aforizmát más hangszerekkel is ismételték. Na most itt ugyanarról van szó, csak társadalom vonatkozásban is, illetve festészeti vonatkozásban is ismétlődések vannak. Még hogyha nem is annyira röghöz kötött ismétlődések, hogy ugyanazt, de a stílust, a felfogást, az érzetet, azt lehet ismételni, sőt ismételjük is. És én is ezt csinálom. Úgy érzi, teljes az élete? Maximálisan, maximálisan. Restaurálni is tudok, festeni is, imitálódni is, úgyhogy ez egy szenzációs dolog. Kedves nézőink, Önök Heti Krónika című közéleti magazinműsorunkat látták. Nézzenek bennünket az ismétlések alkalmával is. Ne feledjék, minden pénteken 18:07 heti krónika. A viszontlátásra!